1945. január 2-án kidobolták Bonyhádon, hogy a munkaképes fiatal németek jelentkezzenek a gimnáziumban a következő napon. 15 napra elegendő élelmiszerrel, két pár cipővel, meleg ruhával és ágyneművel kellett érkezniük, majd innen Bajára gyalogoltak, ahonnan marha vagonokban vitték őket az akkori Szovjetunióba kis munkára, azaz a Malenki robotra. Az 5 éves munkatáborból a németek egyharmada már soha nem térhetett vissza. Mindeközben az otthon maradt németeket pedig elkezdték kitelepíteni Németországba. Aki 5 év után jött haza, azok lesoványodva meglátták a családjukat, vagy talán még az se, mert addigra már a kitelepítésnek vége volt, és volt, akinek a családja már nem volt itt, és utána kellett menjen Németországba, tehát borzasztó családi tragédiák voltak ebben az időben. 1995 óta emlékeznek a Petőfi Sándor evangélikus gimnázium falai között a németek elhurcolására, kitelepítésére és internálására, mondta el nekünk Köllerni Koch Ilona. Itt vagyunk a Bonyhádi Evangélikus Gimnáziumban. Ennek az épületnek nagyon fontos szerepe van a magyarországi németek, vagy az itteni németség szempontjából, ugyanis ebbe az épületbe gyűjtötték össze a német nemzetiségűeket, azokat a fiatal férfiakat és nőket, akiket Malenki robotra hurcoltak el. De ők nem tudták, hogy ilyen hosszú utat fognak megtenni. Jelentős helyszíne volt az internálásnak a lengyeli kastély. Több ezer németet hurcoltak ide. Ólakban, tehát abba is betették az embereket, mert nem volt hely. A földre szalmát szórtak, és oda fektették őket, borzasztó körülmények között. Voltak egész április 25-től június végéig. Akkor azt mondták nekik, hogy mindenhova mehettek, csak haza ne. Hisz addig a házaikban már mások voltak. Ez volt a második borzasztó dolog, ami a németséggel történt. Utána pedig 46-ban következett a kitelepítés. Január 19-e volt az első időpont, amikor Budaörsről üldözték el a német származásúakat, megfosztották minden vagyonuktól, és utána folyamatosan délebre is jöttek. A mi környékünkön április-májusban volt a kitelepítés. Bonyhádról összesen 3000 embert vittek el ebben az időszakban. Úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ne felejtsük el azt, hogy mi történt a szüleinkkel, nagyszüleinkkel, és azt, hogy ezt a fiatalabb generáció is megtudhassa. Nagyon fontosnak tartom, hogy évről évre emlékezzünk meg. Mindig más előadót hívunk ezekre az eseményekre. Ebben az évben Udo Pörske Heimatlos című filmjét vetítjük le. 2 éve már sajnos nincsenek túlélői ennek a borzalmas időszaknak Bonyhádon. Tovább tudjuk adni a fiatalabb generációnak, hogy ez történt a mi felmenőinkkel, és hogy ne feledjék el. Jó lenne, hogyha ilyen többet már nem történne, de látjuk, hogy körülöttünk ismét háború folyik, és csak bízunk abban, hogy ebben Magyarország nem keveredik bele. Január 19-én hagyta el Magyarországot az első szerelvény Budaörsről, amely az elüldözötteket szállította Németországba, a kitelepítettek száma pedig 1947-re elérte a 200 000 főt.